breve presentazione dell'azienda nostra prima di cominciare l'argomento principale del nostro seminario, che è poi l'influenza dell'alimentazione umana, della vaccinazione e della granulazione. Röviden Roberto Refo szeretné bemutatni a cégét, mielőtt dr. Bruno Tempesta úr megkezdeni az előadását. Ennek a szemináriumnak, ennek a konferenciának az elsődleges témájával kapcsolatban. Ecco, l'obiettivo proprio di questo seminario è di far capire l'importanza di un dialogo fra chi produce le macchine e chi poi assiste gli allevatori e i produttori mangimi per la fabbricazione proprio dell'alimento animale. Tulajdonképpen nagyon lényeges szempont az, Refo szerint, hogy a berendezésgyártó cég kapcsolatot létesítsen és folyamatos kapcsolatot tartson tehát a takarmánygyártókkal és az állattartókkal. Allora, tanto l'attività nasce nel 1961, il fondatore è mio padre, Ottorino Refo, attualmente io sono l'amministratore unico dell'azienda, l'area produttiva è di 9.500 metri quadrati, 70 dipendenti e 17 milioni di euro di fatturato. Röviden szólva, tehát a céget 1961-ben alapította Ottorino Refo úr, a Roberto Refo úr édesapja. Jelenleg Roberto Refo úr a cég egyetlen igazgatója. A gyártó telepnek a nagysága 9500 négyzetméter, 70 fővel működik az üzem, és a bevételük 2015-ben 17 millió euró volt. La nostra storia, noi cominciamo negli anni 60, quando c'è la trasformazione del territorio del Veneto da una tradizione agricola a un territorio industriale. A tevékenységet a 60-as években kezdték meg, amikor a Veneto tartományban egy olyan változás történt, hogy átalakulás zajlott a mezőgazdasági tevékenységet, átváltoztatták ipari tevékenységét, tehát egy ilyen fázisban volt. Allora, questa è la prima foto della nostra azienda nel 1961, il primo nucleo degli operai che hanno cominciato l'attività. Ez egy 1961-ben készült kép az akkori üzemmel és az akkor ott dolgozó munkásokkal. Questa è la vecchia sede, negli anni 60. A jobb oldalon pedig az 1961-es évben a telepe így nézett ki. Alcune prime nostre realizzazioni, una pressa idraulica e una macchina per produrre il filo per saldatrici. Az első két berendezést mutatja Refo úr, ez egy hidraulikus prés, a másik pedig egy közélátringátó. La macchina per fare il filo per la saldatura. A hegesztéshez pedig ilyen drót gyártása. Queste sono le prime macchine, no, le prime presse costruite nel 1967. Ezek az első 1967-ben gyártott prések. Attualmente la nostra azienda esporta il 75% della produzione in 50 paesi in tutto il mondo e abbiamo 25 tra agenti e distributori. Jelenleg a gyártott termék 75%-át exportálják, a világszinten 50 országgal tartanak így kapcsolatot, és 25 ügynökkel és disztribútorral vannak kapcsolatban. Esportiamo in Nord America, questi sono i nostri numeri, 44 macchine in America. Észak-Amerikában 44 berendezést értékesítettek. 32 macchine in Sud America. Dél-Amerikában 32 berendezést. In Africa 102 macchine. Afrikában 182 berendezést. Europa più di 1400 macchine. Ez Európában több mint 1457 berendezést adtak el. Asia 104 macchine. Ázsiában pedig 174 berendezést. Questo è sono i nostri partner diretti. Ezek itt látható logók a jelenlegi közvetlen partnerei a mechanikának. Különböző országokat megnevezve, tehát Olaszország, Amerika, Bulgária. Bulgária. Magyarország, Bulgária, Románia, Lengyelország és Germania,
Germania, Németország, Inter. Anglia. Questi sono i nostri punti di forza, l'approccio tecnico, il problem solving, la capacità di risolvere i problemi, la professionalità e il miglioramento professionale dei nostri dipendenti, il rispetto dell'ambiente e la sicurezza dei lavoratori. Tehát itt láthatjuk a Lameccanica főbb erősségi pontjait, ez pedig a műszaki szinten tartás, a probléma megoldás, az alkalmazottak szakmai képzése és a munkahelyi biztonság a legutolsó, ami nagyon fontos nekik. Quindi ci sono alcune foto, qui vediamo degli incontri di formazione con i nostri dipendenti, con i nostri clienti. Tehát középen egy olyan kép látható, ahol az ügyfeleiknek tartanak ilyen szakmai továbbképzést. Okay. L'importanza delle persone nella nostra attività, cerchiamo di valorizzare al massimo le nostre persone. Nagyon fontosnak tartja Lefo úr azt, hogy tehát megfelelően megbecsülni az ott dolgozó szakembereket, akik a gyártásban részt vesznek és a tevékenységben. Un programma interno di welfare aziendale. È un programma interno di welfare. Itt pedig most pedig a cégen belüli alkalmazott programról beszél a Lefo úr. Solo welfare ungherese. Welfare. Siamo certificati per la sicurezza, OSAS 18001. Ez pedig a biztonsági igazolást mutatja ez az ábra. Okay. Noi lavoriamo in 4 settori, il settore animale, dell'alimentazione animale. 4 szektorban, 4 területen tevékenykeznek, az állati takarmányozás, settore delle biomasse e del legno, a biomasszával és fagranulálással foglalkoznak, settore dei fertilizzanti organici, szerves trágya, e nel settore del riciclaggio delle plastiche. és műanyag újrahasznosítás. Questo è il nostro programma di macchine, usiamo cubettatrici. Ezek az általunk gyártott fölberendezések, vések, morzsázók, molini, darálók, miscelatori. Sono miscelatori sia a pale sia a lelica. Tehát a keverőkben gyártanak lapátos keverőket is, és ilyen spirális keverőket is. Poi usiamo raffreddatori. Hűtőket gyártanak. Setacci rotativi o setacci vibranti. Olyan forgószitákat és vibroszitát is gyártanak. Sanificatori. Higienizáló berendezés. Questo sarà anche uno degli argomenti principali del seminario di oggi. És erről a berendezésről szeretnének majd bővebben beszélni az itt a mostani előadás során. A takarmányliszt hőkezelésének a jelentőségéről. Poi ci sono gli expander. Az expandert gyártanak. E la grassatura sottovuoto. És vákumos zsírzó berendezést. Questa tecnologia è abbastanza recente e permette di aggiungere elevate quantità di grasso liquido sul pellet. Ez egy elég friss fejlesztés, mint berendezés, és lehetővé teszi, hogy folyékony zsíradékot adagoljanak a pellethez. Caratteristiche delle nostre macchine sono la robustezza. A berendezései főbb jellemzője az erősség, tehát robusztus berendezéseket gyártanak. La facilità d'uso e della manutenzione. A könnyű, tehát egyszerű használatot és karbantartást. La durata dei pezzi di cambio. Az alkatrészeknek a tartósága nagyon fontos. E la versatilità, cioè la possibilità di utilizzare le nostre macchine senza problemi su prodotti diversi. És nagyon fontos, hogy többféle termékhez megfelelően alkalmazható, használható ezek a berendezések.
Ecco, non ultimo, noi produciamo interamente in Europa, 100% prodotti in Europa. Com'è? Le nostre macchine sono 100% prodotte in Europa. És az ő berendezéseit 100%-ban Európában gyártottak, tehát kívülről nem hoztak is. Ok. Altre caratteristiche sono la personalizzazione, noi personalizziamo le macchine su richiesta del cliente. Jelentős szempont a mechanikának, hogy az ügyfél igénye szerint, tehát igény szerint gyártják le a berendezéseket az ügyfél igények megfelelően. Ecco, oltre a questo costruiamo trafile, le trafile e le camicie per rulli. Gyártanak matricákat és görgőköpenyeket is a görgőkhöz. Con i numeri 2300 trafile all'anno e 7000 camicie per rullo. Éves szinten 2300 matricát gyártanak és 7000 görgőköpenyt. Produciamo sia per macchine nostre sia anche come ricambi per la concorrenza. Ezeket az alkatrészeket saját berendezésekhez is gyártják, és a konkurenciának a berendezéseihez is. Ecco, oltre a questo produciamo anche impianti che mano. Ezen kívül kulcsakész üzemeket is készítenek. Qui vediamo alcune foto di impianti che noi abbiamo costruito per il settore delle biomasse. Itt a képeken néhány olyan üzem látható, ami biomasszához készítettek. Tanto si blocca ecco. Quelle foto delle nostre. Ah, ecco, una cosa importante è anche il servizio post vendita, anche sales service. Nagyon fontos az értékesítés utáni szolgáltatás, La riparazione delle trafile, a matricáknak a felújítása, la revisione dei rulli a görgőknek a felülvizsgálata, e la revisione dei rotori delle macchine. és a berendezések forgórészének a felújítása. Ultimo, abbiamo costituito in questi ultimi 2 anni un centro di formazione nostro, un'academy nostra, dove facciamo formazione del personale nostro e anche di personale dei nostri clienti. Az utolsó 2 évben kialakítottak egy olyan informatív központot ott a cégnél, ahol a saját szakembereiket és az ügyfeleket is képzik. Ok, grazie così per l'attenzione. Roberto Detto, köszöni szépen a figyelmüket. Ecco, adesso la seconda fase, che è quella in cui il dottor Testa presenterà alcune cose molto importanti, alcuni punti molto importanti per quanto riguarda l'alimentazione e la produzione di mangimi. A következőkben pedig dr. Bruno Tempesta úr fog előadást tartani önöknek néhány nagyon fontos pontról, ami az állatok táplálásával foglalkozik, és összefüggésben van a takarmánygyártással. Ecco, in particolare l'importanza della granulometria del prodotto macinato. A darált terméknek a szemcse mérete, ami kiemelendő. L'importanza del condizionamento della farina prima della cubettatura. A brunálás előtti kondicionálásnak a jelentősége. E l'importanza dei tempi di condizionamento, della durata del condizionamento, proprio sulla igienizzazione e condizionamento della farina. És még nagyon fontos szempont a higienizálás során a kondicionálási idő, amiről fogunk beszélni.